Mert Sziasztok! Én Bari vagyok. Sajnos Józsi bácsi a gazdám elment berúgni, de én viszont itt vagyok. Ez a második része a túlélő módnak, úgyhogy remélem jól fogtok szórakozni. Like, ha tetszik, és iratkozzatok fel. Jó szórakozást! na sziasztok! Én Little Bob vagyok, és ebben a videóban folytatni fogjuk a Túlélés egy faluban második részét, és itt van velem Kiremci. Cseh! Amúgy, ha háttérzajok vannak nálam, akkor elnézést, de Meg nálam is, mert megy a tévé. akkor kapcsolt ki. Dehogy kapcsolom, ének iskoláját nézek. Muszáj reklámozni? Nem, csak mondtam. Ez egy jó film. Gyerekek, csak is azt nézzétek, az egy nagyon jó mese. Milyen mese? Na jó, hagyjuk szerintem ezt a témát. És megyek, átköltözök a Kovácshoz, mert nekem az szimpatikusabb, mert itt olyan egyedül vagyok. Mindenki a Kovácshoz gyűr, én is menő leszek, megyek a Kovácshoz. Ott a Kovács. No, bitches fucking awesome. Ez mi volt? Nem tudom. Ne, a báránykáimat is át kéne hozni. Van baltám, nincsen. Aj, na mindegy, itt lesztek, igaz, vigyáztok magatokra. Nem. Mindjárt jövök, jó? És akkor hozok, majd átköltöztetlek titeket ide, és akkor jó lesz minden. És akkor lerakom a chestet is. Hoppá, nem adtam magamnak vissza a chestet, mert... Ja, amúgy az egyik kovácstól kaptam full diát. Éljen! Juppi, nagyon jó. Nagyon örül neki ez a kisfiú. Hát ki nem? Hát igen, annak én is örülnék. Hát de nem vagy olyan szerencsés, mint én. De kedves vagy. Tudom. Na ide rakok egy chestet, itt lesz majd a kaja. Meg külön rakom a dolgokat. Meg töltscsemete, az is kaja lesz. Na, Bitches fucking awesome. ide meg a többi tudszom. Bárányokat meg megölöm, mert... Ja, amúgy 16 gyémántot, 6 aranyat és 11 smaragdot is kaptam. Aminek Kira Egy mind örülnie, hogyha az övé lenne. Miért beszélsz magadról egyes szám harmadik személybe? Hát, csak úgy. Megtanultad a személyszámokat, Milány, mire ügyes vagy. Eddig is tudtam őket. Ja, bocsánat akkor. Tacsi Remci. Mit mondtál, kisfiam? Én Bözsi néni vagyok, nekem nem parancsolva. Ja, akkor Bözsi néni. Bözsi néni, csókolom, meghoztam a tyúkot, meg a kakast. Ó, köszönöm, csak rakjál le a postából. De még depozta ki a pénzt. Ó, az nem. Majd visszahozom Bözsi néninek, majd. Tudja, én megbízható vagyok. De maga éppen, hogy azért híres, mert maga a legszarosabb, kúrósabb ganji a világon. Tényleg, ezekben szokott lenni valamit furnace-ekben? Nem. Azt hittem beleesik a crafting a izébe. Hú, innen, ez az én házam. Nézd meg, beköltözött hozzám a gyerek. Ez nem is gyerek. Ez egy NPC. Mutatok valamit a nézőknek. Oké, mutassad. De azt a képet. Nem azt a képet. Nem jó? Akkor elnézést. Répa eltesz. Na most nem vagyunk kajások. Én csinálok magamnak ágyat. Csak ágyam. Inda csíra MC, csíra MC 0202. Na, nekem van kukám, furnace-em is, úgyhogy itt a Kovácsnál szerintem jobb helyem lesz. Dam dam da da dam da da dam da dam. Nem mondd már, hogy ezt énekled. Akkor nem mondom. Szerintem sem. Dam dam da da dam da da dam da dam.
Hallod, nálam az A betű egy ilyen smiley, és így itt van 902 háza, A, és akkor ilyen smiley. Nálam. Na, én most Soratex fanvert használok. Valaki rám írt. Ja, fillék. Mi van? Valamit küldtek nekem. Na, én megyek bocit ölni, mert kéne nekem bőrcuc, mert eddig van egy vas izém, mert nem értem. Ha nekem már van gyémánt, úgyhogy Hát jó, fogadjunk, hogy beadoltad szerintem. nem addoltam. Nézzük, aki lájkolja a videót, na jó, nem. Írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek minden ott volta, vagy tényleg volta. És akkor a nézőknek Nyugi, fogok. én nem vagyok olyan addolós. Pedig még te mondtad, hogy te egy nagy hacker vagy. Hát hacker mesterem C-be. Ez malac akar lenni? Igen, ez egy malac. Na de Ebben a textúrában, szerintem... ebben a textúrában olyan megtévesztő minden. De szerintem a második rész ennyi lett volna. Én Littlebug 22 voltam, és itt volt velem Csíra MC. Kiránci, sziasztok! Kijavítalak Csíra MC, sziasztok!